Gyere ide! Gyere ide! Gyere ide! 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 Gyerünk! Ilyet hallod? Ez még alacsony, mert még menne szüljen. Még egyekre, oda. Csak már én nem tudom fölrakni. Na most így picit pihenjen, azt a Jokert is engedjétek, hát most szegény meg itt be van feszülve, hogy menne már. Mutasd meg, mit fogsz tudni. Engedd el! Engedd már el! Joker! Engedd el! Nem magyarázzál! Nagyon fajn ezek a dolgok. Joker! Joker! Elfáradt. Figyeld az Igort. A Jokernek mondod meg, hogy dobjuk vissza. Ügyes vagy? Igen. Ügyes vagy? Na. Jó, ez már legalább már látta Igort, hogy mit kell csinálni. Jaj, az Igor feje. Na, ügyes. Milyen fekete? Az Igor feje. Ügyes ő. Amúgy csak fáradt már. Nem? Még esetlen? Még esetlen. Na gyerünk! Nem akarja megfogni. Nyomtad, ha leütöm. Jó lesz, a fogások, szorítások kell. Fokusítani. Fog. Jó kell. Nem? Nem? Ez pedig orvos nem tudja foglalkozni. Gyere ide! Gyere ide! Ide! Ide gyere! Ide! Úgy üljél le! Maradsz ott! Igor, Igor! Mit mondtam neked? Mit mondtam neked? Gyere ide! Úgy, ide gyere! Ide! Ott maradsz! Gyere! Megint megtapsolták. Hey! Hát az... Igen. Az mondja, elkapom. Olyan izét kéne neki szerezni.